nekem egy csacsi, de egy olyan igazi, azt hiszem, jól tudnék vele játszani, Mufluxnak hívnám, és adnék neki enni, és úgy szeretnék, mint ahogyan senki. Apa kinevetett, és vett egy videót, jobb lett volna, csacsi, az nem fogyaszt áramot, új kocsira gyűjtünk, érted? Új kocsira, nyafogtam, hogy jó, de miért nem csacsira? Jaj fiam, hagyjál már ilyen butasággal, mihez is kezdenünk egy makacsú sággal? Hol szaladgálna, és mi veletetnék, és hol aludna? Talán az ágyadba vinnék, kinyertem a szobába épp, befér egy csacsi. Csak az ágyamat kéne egy kicsit arrébb tolni, és igen, aludni bevinném az ágyba. És nem is kéne más, csak tár még egy pár nap. Anya azt mondta, jaj fiam, ne légy ilyen buti, lakásba nem való egy igazi csacsi. Jó, de ha megnövök, veszek egy nagy kertet, ültetek bele forrót, és vetek bele füvet, és nem veszek videót, és nem veszek új kocsit, lesz sok pénzem, és végre vehetek egy csacsit.